Nostradamus könyvében elborzasztó proféciák szerepelnek, amelyek közül sok egyesek szerint kísértetiesen pontosnak bizonyultak. Többek között a II. Világháborúval, Hitler hatalomra jutásával és a francia forradalommal kapcsolatban. A francia asztrológus állítólag John F. Kennedy meggyilkolását is látta előre, valamint a 2001. szeptember 11-i terrortámadásokat is megjövendölte. Bár a proféciákban nem szerepelnek konkrét dátumok, egyesek úgy vélik, vannak olyan előrejelzések, amik éppen 2023-ban válhatnak valóra. Egy nagy háború. Az egyik jóslat, aminek megvalósulása valószínűnek tűnhet 2023-ra. Az előrejelzés a következő sorokon alapul. 7 hónap nagy háború, emberek halála a gonoszság miatt. Ez utalás lehet az Ukrajna és Oroszország közötti jelenlegi konfliktusra, ami egyesek szerint 2023-ban elfajulhat és kitörhet a harmadik világháború. Ha Amerika és Oroszország félelmetes nukleáris arzenáját nézzük, ez nem valami megnyugtató. Eljuthatunk a Marsra. Nostradamus ezt is megírta, hogy egy fény hullik a Marsra, ami többféleképpen is értelmezhető. Jelentheti azt is, hogy a bolygó retrográd mozgásba kezd, és ezért úgy tűnik, mintha visszafelé mozogna az égen. Másrészt utalhat az emberiségnek a bolygó gyarmatosítására tett erőfeszítéseire is. A SpaceX alapítója és a Twitter új tulajdonosa, Elon Musk már korábban is beszélt arról, hogy még az évtized vége előtt kolonizálni szeretné a vörös bolygót, és eredetileg azt mondta, 2029-ig akar embert juttatni a Marsra. Gazdasági katasztrófa. A világjárvány és a jelenlegi ukrajnai háború hatásai már is gazdasági válságot idéztek elő, és sokan már most aggódnak a megélhetésük miatt. A francia így írt ezzel kapcsolatban. A búza ára olyan magassal emelkedik, hogy az ember megeszi embertársát. Ez az előrejelzés arra utal, hogy egy gazdasági válság elkeseredettséget és visszályt okozhat a megélhetési költségek miatt. Globális felmelegedés. Bár a globális felmelegedés témája nem újdonság, Nostradamus előrejelzései szerint 2023-ban további hőmérséklet emelkedés és tengerszint emelkedés következhet be. Az egyik versében arról ír, hogy a Fekete-tenger annyira felmelegszik, hogy a halak megfőnek, és ez éhezéshez vezethet majd. Amikor Rodosz és Genova félig kiéhezik, a helyiek fáradozni fognak, hogy feldarabolják őket. Ahogy a globális hőmérséklet tovább emelkedik, a tengerszint emelkedik, és ennek következményei egyre nyilvánvalóbbá válnak. Vajon 2023 lesz-e az az év, amikor elérjük a töréspontot? A növekvő polgári zavargások. A megélhetési költségek jelenlegi válságának és a globális felmelegedésnek köszönhetően 2023-ban a polgári zavargások is fokozódhatnak. Előbb vagy utóbb nagy változásokat fogsz látni, rettenetes borzalmakat és bosszúállásokat, írta a francia asztrológus. Ez az előrejelzés azt sugallja, hogy lázadás törhet ki a gazdagok ellen, miközben az emberek megpróbálnak talpon maradni a gazdasági válság közepette. Egy másik Nature szintén erőszakot és viszályt jósol a gazdagokkal szemben. Ez a következőképpen hangzik. A trombita nagy viszálytól remeg, megszegett megállapodás az arcot az ég felé emelni. A véres száj vérrel fog úszni, a tejjel és mézzel megkent arc a földön fekszik.